Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni első garázsbemutató videójában, amiben Attila és lánya fognak mesélni nekünk Zaporozseces élményeikről. Én gyerekkorom óta motoroztam kisebb-nagyobb kihagyásokkal. Nekem volt egy MZ-m, aminek lejárt a műszakia, igazából ez még nem lett volna gond, csak a rendőrök vették észre. Azzal a lendülettel elvették a forgalmat, levették a rendszámot. Olyan volt az a motor, enyhén átépített volt, és nem volt rá reális esély, hogy újra forgalomba helyezésre kerüljön. És akkor elhatároztam, hogy akkor veszek egy motort, egy másikat. És akkor került látókörbe egy elkezdett Zaporozsec blokkos chopper, ami nem volt teljesen kész, de első látásra szerelem volt. Szerintem nagyon jó a formavilága, és olyan benyomást tett rám, hogy egyszerűen nem tudtam ellenállni neki. Azt megvettem, összeraktam, abban az időben még lehetett elbetűs rendszámmal használni, és motoroztam vele elég sokáig. Már akkor is tisztában voltam vele, hogy nem fogok tudni hozzá alkatrészt szerezni, és akkor elkezdtem vadászni az alkatrészeket. Onnantól kezdve kerültek látókörömbe olyan srácok, akiknek volt zapija, vagy éppen terveztek zapit venni, és így indult el ez az egész dolog kicsit ebbe az autós irányba. Ahogy teltek múltak az évek, ezekből a felületesnek induló ismerettségekből születtek barátságok, és ebből nőtte ki magát az Zaporozsec klub is. Az első néhány évben nem volt autóm, nem is éreztem igazából szükségét, de ahogy láttam, hogy a többiek milyen jó élményekkel gazdagodnak, milyen jó helyekre eljutnak vele, meg milyen különleges ez az Zaporozsec motor az autóban is, egyszer csak jött a becsípődés, hogy nekem is kellene egy. Milyen érdekesen lehet vele lerobbanni. Az is érdekes, igen. Igen, azért hozzátartozik az igazsághoz, hogy az Zaporozsec egy olcsó népautónak készült. Így van? Így van. Ez azt jelenti, hogy nem épp az űrtechnikában alkalmazott megoldásokkal van teletömve az autó, és igen, jártunk úgy, családi kirándulás alkalmával is, hogy mentünk a győri vagy a soproni találkozóra. Azt hiszem Sopronba mentünk, és Győrben robbantunk le, és ott azért egy másfél-két órát kellett szerelni az autót, mire tovább tudtunk vele menni, de ettől függetlenül nagyon szeretem. Az első autóm egy MS volt, ugye az a Zaporozsecekből kvázi a legfiatalabb, a klasszikus Zaporozsecekből. Azt használtam, ha jól emlékszem, 2 évig, és akkor utána eladtam, és akkor vettem egy ilyen klasszik kopoltyúst, amit megcsináltam, és akkor azóta azzal hasítunk. A második zapi, ami már a kopoltyús, amikor azt megvettem, az ugye felújításra váró állapotban volt. Ugyanúgy, mint ma másoknak, akkor nekem is gondot okozott annak a talpraállítása, alkatrészbeszerzés nem volt egyszerű, nem voltak kiforrott megoldások, meg jól kitaposott ösvények, amin lehetett volna menni, és annak az autónak a felújítását saját magamnak kellett megcsinálni. Nem találtam hozzá senkit, aki elvállalt volna egy futómű felújítást, aki elvállalt volna egy motorfelújítást, és annak az autónak a talpraállítása az pontosan 1 év munkába került. Nyilván én nem vagyok autószerelő, én autodidakta módon tanultam meg ezt a dolgot, sok utánajárással, utánaolvasással. Onnétól kezdve már egyre jobban alakítottam ki a műhelyt, meg fölszerszámoztam, meg most már megvannak azok az emberek, akikhez fordulok, hogyha krómozni kell, meg vagy kihez fordulok, hogyha homokszóratni kell, meg vagy kihez megyek, amikor porfestésről van szó. Így alakult ki az, hogy én segítek a barátoknak így az autókat föltámasztani. Mint például ezt is. Mint például ezt is. Igen, ez az autó, amit mellettünk van, ez egy 89-es évjáratú, nagyon fiatal ukrán belpiacos Zaporozsec, ami 4800 kilométert futott. Alapvetően egy nagyon egészséges hangú, nagyon jó kiállású kis autó volt, és azt kérte a gazdája, hogy egy kicsit csinosítsuk ki, hogy az OT vizsgán azért ez mégis megüssen egy bizonyos szintet. Hát az Zaporozseceknek a színvonala, főleg így a 80-as évek legvégén, főleg a belpiacra szánt autóknál nagyon kritikán aluli volt, és ez a szegény autó, aki alig látott utat, meg alig volt kint a napon, teljesen lerosdásodtak a futóművei, ezért azt ki kellett szedni, szét kellett szedni, újra van porfestve, csavarok újra horganyozva, a krómokat el kellett vinni, krómoztatni, mert az is ugye, azt is megviselte az idő, és akkor olyan problémák is előjöttek,
amire ugye nem számítottam. Igaz, hogy az autó nagyon könnyen beindult, nagyon szépen járt a motor, csak amikor szét lett szedve, akkor kiderült, hogy a hengereknél nem voltak jók a tömítettségi tényezők, a szelepek közül, a 8 szelep közül 7 eresztett. A tankban igaz volt 10-15 liter üzemanyag, amikor idejött a kocsi, de amikor kimostam a tankot, akkor kiukadt, meg elengedte az oldalán a heggesztés, szóval, hogy szörnyű a maga módján, de mi zaporozsecesek azért nagyon szeretjük ezeket a kocsikat. Igaz, Betty? Igen. Van nekem egy szürke zaporozsecem is, ez egy 1972-es évjáratú kis autó. Ezt a klubtársakkal mentettük meg az enyészettől, ez Pesten valahol egy udvarban volt letámasztva, a fal mellé teljesen benőtte a borostyán, úgyhogy nagyon, nagyon kikezdte az idő, meg rengeteg lyuk van rajta. Mit tudom én? És akkor megvettük kvázi mint klubautó, és az volt a célunk, hogy csapatépítő jelleggel évente egy néhány alkalommal összejövünk, megcsinálunk rajta bizonyos részegységeket, és előbb-utóbb ezt az autót újra forgalomba helyezzük, kvázi az összetartásnak a jelképe lett volna nálunk ez az autó. Nagyon sok munkát beletettünk, az utolsó utáni pillanatban kiderült az, hogy nem papírozható a kocsi, mert akitől mi megvettük, az nem biztos, hogy 100%-osan jogosult volt arra, hogy ő ezt így eladja, meg az örökösödési láncot ugye nem tudtuk már úgy visszagörgetni, hogy papírozható legyen, és ezért a klubtól megkaptam ezt az autót kvázi, mint tesztautó, és ezen tudok olyan dolgokat kipróbálni, fejleszgetni, amit esetleg a későbbiekben, hogyha alkatrészellátás miatt megszorulunk, akkor majd átépíthetjük a napi használatos autókba. Ezen a kocsin jelenleg egy olyan átalakított fékrendszer van, ami a Lada Samarából lett kialakítva, és akkor a Zaporozsec meg a Samara fék lett ötvözve, elől tárcsafék, hátul pedig dobfék. Az, hogy most az autót leültettem, az meg nagyon passzol ahhoz az állapothoz, amiben ez a szegény autó került. Ennyire autentikusan szétrosdásodni autót, ez nem nagyon ritkán lehet látni. És én nagyon szeretem az ilyen stílusú autókat, és így, hogy megkaptam a klubtól ezt az autót így használatra, ezért átalakítottam a futóművek azt a paraméterét is, ami a magassággal van összefüggésben. Az egyik barátomnak van P-s rendszáma, úgyhogy ki is próbáltuk a kocsit, nagyon jól fekszi az utat, rettenetesen jó a fék. Ennek ugye azért örülök, hogy sikerült ezt a fékrendszert megcsinálni, mert hogyha kifogyunk a fék munkahengerekből a mi autóinkból, akkor ne egy garázsdísz legyen majd a kocsi, hanem mégis lesz valami, amihez lehet nyúlni. Jelenleg az én autómban, a napi használatos autóban van benne az a motor, amit majd a szürkébe fogok betenni. Ez egy, hát úgy is mondhatnám, hogy tuningolt motor, 1300 köbcentire van fölfúrva, Lada Nivának a dugattyúi vannak benne, könnyített hajtókarokkal, köszörült vezérműtengellyel, emelt sűrítési viszonnyal, meg kicsit rendbe van rakva a hengerfej is. Ez most a bejáratás miatt, meg tartós tesztre került be az én napi használatos autómba. Úgy tűnik, hogy sokkal a 40 lóerőhöz képest sokkal erősebb, mint az eredeti. Ezt szándékomban áll elvinni, próbapadon beméretni, hogy mit sikerült ténylegesen kihozni belőle, és utána meg fogja kapni ez a Retroad ezt a motort, és akkor így majd lehet vele kiállításra menni, meg egy kicsit bohóckodni. Én azért szeretem a klubot, mert nagyon jó a közösség, és viccesek, és mikor így összejövünk, akkor nagyon jó bulikat szoktunk rendezni különböző helyen az országban. Igen, minden évben a Zapi Klubnál van egy olyan hagyomány, hogy minden évben csinálunk találkozót, és minden évben más ember szervezi, más városba tudunk eljutni, és azt a kis mikrokörnyezetet tudjuk megismerni. Az elmúlt 11 év alatt azért olyan jól összekovácsolott ez a társaság, meg ugye sok kis gyerek született, sok kis gyerekből nagy gyerek lett, ez gyakorlatilag ilyen családi programmá nőtte ki magát. Nálunk a mi családunknak is egy kiemelt menüpont a nyári programok tervezésekor, hogy az API találkozóra eljussunk. És a mostani évben meg mi szervezzük. Bizonyám, a 2022-es API találkozót mi fogjuk szervezni. Te emlékszel még a városokra, hogy hol jártunk? Hát Sopronba, hát Balatonon, Igen. Szamárdiba. Igen. Keszthelyen. Keszthelyen, igen. Miskolc és környéke. Volt még valahol. Győr és környéke. Akkor voltunk a Tápió-Szentmátor és környéke. Ó, tényleg. Voltunk Szolnokon, de ott még nagyon picurka voltál. Voltunk Szentendrén, voltunk a Velencei tónál, de nagyon jó társaság jött össze, meg tényleg családdal jönnek el az emberkék. Nagyjából egy ilyen 40-50 ember jön össze, körülbelül egy 20 autót tudunk így nagy általánosságban össze rántani. Németországból rendszeresen jönnek hozzánk szerencsére. Ukrajnából is jöttek már át hozzánk.
illetve hát mi is próbáljuk a kapcsolatokat úgy ápolni, hogy amennyire lehet, megjelenünk az ő találkozóikon. Szerintem Zul volt a legmesszebb. És a Zuli túra abból a szempontból volt nagyon emlékezetes, hogy onnét egy nap alatt kellett hazajönni. Az a barátom, akivel együtt voltunk, neki limitálva volt, hogy mennyit tud távol tölteni a családtól, és mondta, hogy nagyon belefér az, hogy mi szépen kényelmesen ott legyünk, meg el legyünk, de visszafelé viszont egy nap alatt kellett jönni. Ez 1153 kilométer volt, hogyha jól emlékszem, és ezt 14 óra vezetéssel nyomtam le. Számodra mi volt a legszebb környezet? Talán amikor legutóbb voltunk a Balatonnál, talán ott az este, amikor kimentünk lábatáztatni, meg ott a naplemente, talán az volt a legszebb. Igen, ezek jó emlékek. Nekem személy szerint az nem tetszik benne, hogy alacsony, és össze kell húznom magam, mert nem férünk be, úgymond, így 3-asba családilag, mert kicsi ahhoz képest az autó. De egyébként meg nagyon szeretek vele menni, mert mindenki azt mondja róla, hogy nem megbízható az autó. Pedig, hogyha fő vagyunk rá készülve, akkor meg tudjuk csinálni, nem? Így van. Amikor Zapival kimerészkedünk az utcára, azért nagyon sokan mosolyognak, és nagyon sokan integetnek. A feleségem, aki amúgy nem annyira szereti ezt az apis dolgot, ő is azért szokta szeretni, amikor így megyünk az éves találkozóra, és akkor integetnek, dudálgatnak, megbámulnak minket, ha megállunk egy... Hát azt én nem szeretem, ha egyfolytában mindenki bámul. Azt még azért a feleségem is jó néven szokta venni, amikor észreveszi azt, hogy embereknek örömet okoz látni egy ilyen autót az úton. És mivel annak idején a Zaporozseszből nem hoztak be olyan őrületen sokat, mert ilyen 23 000 valamennyit hoztak be az országba, viszont nagyon sok háznál megfordult. Ezért a tőlem idősebbek nagy valószínűséggel találkoztak fiatalabb korukba Zaporozsesszel, és rengetegen mondják, hogy már 30 éve, meg 20 éve nem láttam az úton Zapit, és akkor kicsit beszélgetünk róla, kicsit nosztalgiálunk. Igen, ezt mindenki megjegyzi, hogy még benne van a Szovjetunió szaga a kocsiban. Időnként meg szokták kérdezni, hogy eladom-e az autót, vagy mennyiért adom el. Nem szívesen adnám el. Nem tervezzük eladni. Nem tervezzük eladni. Ez a legpontosabb megfogalmazás, nem tervezzük eladni. Nagyon sok élményt adott nekünk ez az autó. Nekem az a célom vele, hogy minél több helyre eljuthassak. Ha megtehetem, akkor szeretnék minden évben egy-egy külföldi túrát megcsinálni vele. Hiszem azt, meg mindenkinek azt tanácsolom, akinek öreg autója van, hogy egy 2-3 hetente be kell indítani, és igenis menni kell vele. Amikor vastagon föl van sózva az út, akkor nem annyira, mert attól az egytől én is óvom, de igazából az esőtől nem féltem olyan nagyon, a hidegtől nem féltem nagyon, föl tudok vastagon öltözni, és én télen is szeretek vele menni. Mert ezek az autók igénylik ezt a fajta járatást, vagy folyamatos mozgatást, mert sajnos, ahogy mondtam, az Zapinak a fék bosszulja meg legelőször, hogyha nem használod sokáig a kocsit.